Tájékoztatás! A hajós életéből következnek itt történetek, amelyeket fiatal nők és ifjök ittottán hitetlenkedve olvasnak. Ó, majd megismernek ők is mindeneket, csodákat, amelyeknek létezéséről fogalmuk sincsen a fiatalkorban. A nők kimondhatatlan jóságát, midőn az ágy szélén üldögélve hosszú hajukat fésülik és oly szent szerelemmel, megadással szólnak a férfiúhoz, hogy élete végig biztonságban érezheti magát. És a nők gasságát, midőn csak ökölbe lehet szorítani a kezet, megfenni a kést, a kardokat, felporozni a pisztolyt, vérrel áldozni, vérbe borult szemmel felébredni, és jajgatva, kezet párnát harabdálva elaludni. Szimbád a más világon sokszor csodálkozott, hogy egyetlen nőt sem ölt meg életében. Midun a kocsi elment vele a vidékről, ahol a nők hatalma megszűnik, a hintóból visszanézett, és többnyire imádkozó, jóságos nőket látott maga mögött. De mégis furcsa, gondolta magában, hogy a nők inkább jól viselik magukat, mint rosszul. Szegénykék mindenüket ideadták, amivel pillanatnyilag rendelkeztek. A csókjukat, az álmokat, a sóhajtásukat, és belopták nevem esti imádságukba. Csodálkozhattak is odafen, hogy mennyi öreg apa és édesanyja, meg apró gyermek nevével együtt szállott fel a szimbád neve. Jók voltak, szegénykék, és az ifjúságot ezentúl arra oktatja Szimbát, hogy tisztelje a nőket, mint a virágokat, mint furcsa, gyenge, sokszor kifosztott, megcsalt, megkínzott lényeket. Mi meghatók ők, hogy bármennyit csalódtak, bármennyit sírtak, keseregtek, életük soha sohasem tudnak máson odaadó komolysággal gondolkozni, mint a szerelmen. A szerelem nekik minden. Levegőjük, szomjúságuk, csodálkozásuk, mintha egy létező, megfogható valami volna a szerelem, úgy beszélgetnek róla. Igaz, hogy ezután nyomban a divat következik a nők gondolatvilágában. Isten áldjon meg benneteket, drága jó nők, asszonyok és szüzek, Grófnék, kereskedőnék is, félbolond zsidónék, akik remegő ajakkal, hitetlen mosolyjal, de vágyakozó, elámult szívvel hallgatták a ha szimbál jókedvébe, halkított hangon, mintha csak a maga mulattatására tenné. Telehazotta a fejeket, a lelkeket, a szíveket hangulatokkal, színekkel, elgondolkozásra való szavakkal. Olykor ablakon ugrott ki elátkozott kastélyokból, és hazamenet egy másik nőért sírt. Máskor szinte kábultan, az arató mit sem látó szemével járt közöttük. Egyformán nyúlt a te a rózsa után, és az útszéli bogáncsért. És reggelre elfelejtette a neveket. Elfelejtette a hangjukat, amelybe szinte egész életüket öntötték. Elfelejtette végtelen önfeláldozásukat a veszélyeket, amelyeknek magukat alávetették, és különös, drága esküvésüket, amelyet egy szent barát gyakorlottságával vett ki szimbád belőlük. Mind megesküdtek boldogan a szerelmi órában. Igazán mindegy, hogy volt-e egyetlen egy is, aki megtartotta esküvését, és ó, hányszor kínálták ékszereiket, pártfogásukat, jövő életüket. Holnap újra látjuk egymást, mondták, holott Szimbád már becsomagolt az utazásra. Elhozom a gyermekeim arcképét legközelebb, ígérték, midőn már egy másik nő várt a hajósra egy állomáson. Most már sohasem hagyjuk el egymást, vélekedtek. Pedig a vitorlákat már kifeszítették, és Szimbát csak a kedvező szelet várta. Mit szerettek? Szerették a jó bánásmódot. A legtöbb nővel, jósággal, szeliden, gyermek módjára kell bánni, bolondságaikat helyeselni, kicsinyességüket nagyszerűnek találni, ha az új ruhát észrevenni, nyert ügyet van, ha a legkisebb új szalagot megdicséred. Csodálatos, hogy éppen a legokosabb nők, akik magukat üzletasszonynak is szokták nevezni, mi könnyen beleegyeznek abba, hogy a férfiak el vannak ragadtatva az új cipőjüktől. Szerették a szép szavakat. Szerették a zenét, a virágot, az érzékeny sétákat, könnyes órákat fájdalmas elbúcsúzásokat, szerettek minden kis eseményt, amely mindennapi megszokott életmódjukban egy percre megállította az óramutatót. Szerették az önfeláldozást, hisz sok nő sértésnek veszi a férfiú, nem fenyegetőzik azzal, hogy majd felköti magát az ablak alatt egy fára. És a gazdag nők csak nem jobban örvendenek az apró ajándékoknak, mint a szegények, a reászorultak. Szerették a vőlegény szót, szerették a szerető szót, szerettek sírig tartó szövetségre lépni nyomban az első találkozáskor, és egészen bizonyos, hogy nem gondoltak komolyan arra, hogy valamikor vége lesz a szerelemnek. Szerették a szép, hosszú leveleket, és bár gyakran nem olvasták végig, megsértődtek, ha a levél nem volt elég terjedelmes. Szerették a szerelmi jelvényeiket hajszálakat, harisnyakötőket, zsebkendőket, imakönyveket, hajtőket, cipőket, zsüpponokat, gyűrűket, apró is cédulákat, vasúti jegyeket, heravatvirágokat, virágokat, szalagocskákat, emlékezetes faleveleket, fátyolokat, együtt talált patkószegeket, arcképeket, pénzdarabokat, süteménymaradványokat, kavicsokat, cigaretta csutkákat, gombokat, ingeket, könyveket, fűző zsinórokat, üres gyufás katujákat megőrizték a férfiak. Ha oh, egy nő, aki nagyon jó volt szimbádunkhoz, és vagyon a kezelésével megbízta, tanácsait pénzügyekben megfogadta, ékszeres dobozát szimbádnál elhelyezte, sőt, Válópere titkos iratait is a hajós őrizetébe adta, a szerelem végeztével elszámolást semmiről nem kért, csak az est egy példányáról, amelyre Bécs és Budapest között a vasúti kocsiban furcsa dolgokat rajzolt az előkelő hölgy, amilyent utcagyerekek szoktak rajzolni Krétával magányosan álló házak falára. Nyugtalan, álmatlan, boldogtalan volt, még a régi újság példány elő nem került. Látja? Ennyire szerettem én magát, mondta fájdalmasan, és a gyertya lángjánál körömfeketényi darabokra égette a hírlapot. Szerették a háziasságot. Szimbád egy drága hölgynek nagy örömet okozott, midőn megtanult tőle harisnyát kötni. Más hölgyek viszont sugároztak a boldogságtól a szimbád egy szegetvertbe a képráma alá lakatos munkát végzett a ház körül, és falun korán felkelt, hogy a fejés rendben történte. Volt a hölgyek szimbád régi ismeretségei között, akik mindent megbocsátottak, ha a hajós a hentesnél néhány hatosért füstölt húst vásárolt a gazdag, bőséges vacsora pótlásához. Mások egy szobában bezárva tartották a hajóst, földszinten, csendben, rejtegetve, és boldogan aludtak az emeleten. És szerették a rendet. Szerették összeérni Szimbád adóságait. Komolyan, összeráncolt homlokkal gondolkoztak, hogy lehetne az adóságokat megszüntetni. Majd meglátja, mi gyönyörű a nyugodt élet. Mondták különösen az érettebb nők, akik azt akarták elhitetni a hajóssal, hogy csupán a lelkükkel szeretnek. Oh, ezek a lelki szerelmek! Mindig nagyon mulattatták Szimbádot. Lehajtotta a fejét, magában mosolygott, csendesen várt, hogy mit is akarnak vele az asszonyok. Eltiltották a bort, a kártyát, a fesletnőket, a fehér neműt rendben tartották és örvendeztek, mikor a hajós besötétedéskor álmosságot színlelt. Hányszor eskedték meg szimbádot a hosszú élet folyamán, hogy kockához nem nyúl, és a bort csak kis poharakból vissza. A hajós már pontosan tudta az esküformát. Magától letérdepelt, és örvendezett, ha túlesett a dolga. Néhány napig nagyon jól érezte magát hálás nagy borította el a nő kezét. Átnézegette a gazdasági számadásokat, és garasok miatt pörölt a gazdatisztel. Még egy napon megszökött a háztól, anélkül, hogy előre bejelentette volna. Szerették barnák, szőkék, soványak és kövérek, és a hajós mindegyikről azt hitte, hogy most találta meg az igazi szerelmét amint igazi szerelme volt ő is a nőknek, akik sohasem felejtették el végleg. Évek múltával is jöttek üzenetek a távolságokból. Nők visszakívánkoztak, unatkoztak, emlékeztek. Nevetni, sírni, kacagni, bosszankodni, boldognak lenni óhajtottak. De Szimbád nem tért vissza. Mert számon tartotta az elhagyott nőket, hogy kivel csalták meg távozása után. A fájdalom és a mindig keserűséggel jelentkező csalódás visszatartotta, hogy bármikor is meg tudta volna bocsátani a nők bebizonyított hűtlenségét. Gazember volt. A középkorban valamennyi börtönt végigülte volna orrát, fülét levagdalták volna, és mindig azt hitte, hogy igazat mondott. És ami a legnagyobb elvetemültség jele, soha sem tudott megbocsátani a nőknek. Valamely természet fölötti, valamely csodálatos égi tüneményt vélt a nőkben, a szentek hűségét és a vértanúk jóságát. Kést szorongatott a kezében, ha a nők más férfiaké lettek, holott ő már régen elutazott a városból. Mégis, mit szeretett Szimbát? Szerette a nők lábát és a hófúvásos időjárást. A vidéki tánciskolát és a kis vendégfogadót, fogadót, ahol ismeretlenül üldögélt, és a fogadósnénak szöktetést ígért az ősziliget, vérfoltos fa leveleit, és az elhagyott szélmalmokat, ahol majd egyszer meggyilkolja azt a nőt, kit legjobban szeretett. A melankólikus kocsi utat, hegyek között, és a vándor cirkusztársaság lovar művésznőjének mosolyát, amelyet az elküldött virág csokrokért kapott. Szerette a harisnyát kötő idős asszonyok Sírvirágszagú meséit a régi szerelmeikről. És a hazugságokat, amelyeket egy zárda növendéknek mondhat el a vasúti kocsi folyosóján. Szeretett felvidéki városokban, sohasem látott, polgári ártatlanságú, sokgyermekes nőknek szerelmet vallani. Hirtelen tovább utazni. És havas éjszaka, néptelen, zegzugas utcán, kis ablakokon bekandikálni hogy vajon mi történik az éj mécses világítása mellett. Szeretett kezeket, hajakat, női neveket, asszonyhangokat és simogatásokat. Szeretett alvó fiatal leányok álmában előjönni, és az álarcos bálon a tévet nőt hercegasszony módjára körüludvarolta. A finomtalan kézhez verset mondott. Mindent szeretett, ami hazugság, illúzió, elképzelés, regény. Ha egyszer rózsaszínű trikóban játszhatott volna a magasban a trapézen, ha organista lehetett volna a hercegi kastélyban, ha gyóntató atya a jezsuiták templomában, keresett nőorvos Pesten, vagy a nőneveldében fiatal tanár, éjjeli lámpa a szakrekörben, vagy nagybetű az imádságban, amelyet a nők kedveseikért mondanak a ferencieknél. Ablaküveg, amelyen át csókot küldenek, szent képecske a párna alatt, sejemszalag a válfűzőben, és rejtegetett költő, akinek műveit fiatal nők titkos helyen olvassák. És mindenért hiába rajongott, amit életében elérni hajtott. Nem vigasztalta a száz hét nő aki viszont szerette, aki képzelődésében kábult emlékezésbe ringatta, aki mindegyik hozott magával valami újat, alig megérthetőt és sohasem elfelejthetőt, egy hangot, egy mozdulatot, egy illatot, egy furcsa szót, egy sóhajt. Hisz még száz hétnél is több volt azoknak a nőknek a száma, akik szimbád, ábrán világában piros karikákon hintáztak, akiket mind szeretni szeretett volna, akikre egyszerű látás után is úgy gondolt, mintha csak a kezét kellene kinyújtani értük. Szenvedélyesen, rajongva, halántékban lüktető vérrel vette számon a nőket a városban. A hervatak szépeket, mielőtt elhervadnának, a nyílóban levő teharózsákat, akik gondtalan elbizakodottsággal, rózsaszínű füllel, jó nyakkal, párnás tenyérrel is keletiesen elkényeztetett tekintettel néztek el szimbádunk feje fölött. A zárt bimbókat és mezei vadvirágokat, akik friss szájukból másoknak adták a forrásvízgyanán gyanán bugyborékoló kacait, és a művésznőt, aki már sokat szeretett. Az életörömtől jajgatva, torkában dobogó szívvel járt kelt a világban, mikor a nők tavasszal és nyáron új ruháikat felvették. A pesti hölgy fehér blúza és az utazónő zöld szoknyája. Olcsó cipőcskéje a hivatalnok nőnek, és a nő fekete köténye. Nagy tollai a negyven éves dámának, és az ápolónő fehér ruhája. A budai elszegényedett grófnő fekete nyakkendője, és a színésznő trikónadrágja. A páholyban a gyöngyház látcsövet tartó asszonykéz, és a társaskocsi magas hágcsójára felkapaszkodó női láb. Zsidónők turbékoló kacagása és az álhitatosan meghajló fehér nyak a szent budai templomokban. Ó, sokat foglalkoztatták szimbádot, amíg élt. Ám ruhátlanul egyformák a nők, és a boldogtalan szimbád erre sohasem gondolt. Sőt, halála után, midőn a hófuvással vagy a síró őszi széllel a kriptából, útja elvitte olyan helyekre, ahol legfeljebb egy szalagcsokorra kötött harisnyakötőre, vagy egy női várra emlékezett. És ezek talán kedvesebb emlékei voltak, mint a várromok, a folyópartok, a néma kertek, ahol bűbájos, szerelmi mámorban nőkért öngyilkos lett.